Hellóztok, skacok! Sziasztok! A mai videóban az lesz, hogy Build-A-Boardban fogunk nektek megmutatni pár ilyen gyors módot, hogy kivédjétek a játékot, meg egy titkos helyet fogunk nektek még megmutatni, és akkor kezdődjön is az első. Először is fogjatok akármilyen ilyen rudat, tegyetek kettőt egymásra, majd tekerjetek fel, és ezt a kis széket tegyétek így rá, úgyhogy így egyenesen nézzen. Majd utána csináljátok ezt, amit én. Amint ezzel megvagytok, tekerjetek le, és keresétek meg ezeket a turbókat, amiket így le kell tenni, hogy így pont, hogy így fölötte legyen. Amint ez megvan, még egy kicsit le kell tekerni, és megtaláljátok ezt. Ha nincsen ilyenek, akkor itt lent meg tudjátok venni 45-ért, és kapsz izét, 3-at is. Majd ezt tegyétek ide fel rá, úgy, hogy így egy kicsit beljebb legyen. Majd utána üljetek bele a széketekbe, tekerjetek fel és keresétek meg a lufiaitokat. És így ezt tegyétek így a testetekbe. És utána a ragasztó blokkot tegyétek így a testetekbe, hogy így pont így a testeteket fedje be. Majd utána töröljétek ki az alsó blokkokat, mert ezekkel majd nem fog tudni sikerülni. Utána tudjátok a négyet. Majd utána ezt is. Készen állsz, Kazmir? Aha, mehetünk. Oké. És akkor launcholjatok, és akkor így kell, hogy kinézzen. Na, ilyenkor ugorjatok egyet, és így bepozíciójátok. És így nem mindig nagyon az ilyen kapcsolat, nem az de így is nagyon főleg ezzel nagyon este alapolni. És hát akkor idejetek a végére, akkor nyomjátok ki és utána nyomjátok ki az izét, a középső blokkot, és akkor eltűnik az izé, a lofik is, és akkor itt már csak várnotok kell. És akkor meg is vagytok. Szegény Kazmir ott maradt lent. Majd, amint így megvagytok, ugorjatok ki, és sétáljatok a végig. Ez az egyik legkönnyebb, de lesz még egy is, még a titkos hely. Szóval ezt még így. A titkos helyünkhöz majd ezt a gombással kell megkeresni, és majd akkor mutatom is. Igen, ez most egy kicsi ideig eltart. Na, majd utána, amint megvagytok, ugye visszadob az elejére. Ezt, amit én csináltam, ezt nem muszáj mindig középen itt a fehérnél használni, ezt lehet akármikor már lehet vele kanyarodni is, rendesen. És amint ez így megvan, utána az van, hogy a következőt úgy kell, hogy akármilyen ilyen blokkot tegyetek le így, hogy 3-at így egymás mellé, majd egyet itt oldalt kiállva, és a másik oldalt is. Majd utána tekerjetek le, és keresétek meg ezt, amit így felnyomva tudtok, amit így le kell tenni. És ezt, amit most teszek le, ezt a ládákból lehet nyitni, ami pénzekből lehet elérni. És utána megint ragasztóhoz nyúlunk, és így be kell fednetek a testeteket. Majd utána... Ajánlok egy dolgot. Tessék? Hogy az előző építményben azt a másik piros rakétát lehet csak használni, mert az enyém gyorsan lejár. Tehát igen, azt mondja, hogy a piros rakétát jobb használni, ami egy titkos helyen van. Az most még pontosan én sem emlékszem, mert kicsit rég játszottam ezt a játékot,
de majd, hogyha rájövök pontosan, akkor majd arra is csinálok videót. De persze a szürke is jó, csak az ugye hamar le tud érni, de jó, hogyha mondjuk egymást, hogy leteszed ugye az elsőt, és ugye mögé teszel még egyet, és akkor csak egyet használsz el egy időben. Na de ennyi kell az a következőnkhöz, és utána ugye loncsolhattok, és akkor elindultok, ugratok egyet, és már megy, és... Jaj, kicsit túlmegyek. És ha már itt vagyok, majd... Ez még már itt is van. A következőhöz én ajánlok egy kicsit lassabb módot, de az, hogy magasabb legyen, de ugyanezt is használhatjuk, hiszen bajunk nem lesz. Én most például jeget használok, de akármit lehet ehhez használni, a mélyen kocka is tud egy kicsit bírni. Nem olyat mondjuk, ami egy csapásra ki tud törni. De ti tudjátok, én nem szólok bele a ti dolgotokba. Kázmér, azt vedd fel, az kell az nekünk. Köszi. És akkor ugyanezt eljátszuk, mint az előzőnél. Jaj, loptam, jaj. De, tesó! Innen sem fogható? Legközelebb válts meg. Le se tettem őket. Elindítottak. Na nem baj. Gyorsan újra tudom csinálni. És akkor ide letesszük, így. Ez mi volt? Ja, Kázmér. Na, Kázmér, mehetünk szerintem. Vagy készen állsz? Oké, meg. Menjünk a gombásig, a lila gombásig. Ne, ott lesz a titkos. Na, hallod? Kázmér! Na és nézzétek, ide le kell logolni, és oldalt chatbe kezdni, vagy valami. Megvárom közben. Hova lehet azt nézzük. Halló. Na, Kázmér, gyere! És akkor ide el kell csetbekeznetek, ameddig meglássátok ezt a nagy nyílást. Na és ide be... Ide bejösszök. Na és akkor itt lesz ez a secret szoba. Ami nekem már ki van nyitva persze, de az a lényeg, hogy csinálni kell egy tökéletes potit. Ami, ahogy emlékszem, valami sárga, fehér és kék lehet. Nem tudom pontosan. De az lényeg, hogy el kell altatni ezt a szörnyet. És itt be tudjuk ugye. Mit? Kinyílt. Nem beszarogott. Nem baj. Gyorsan meg tudom csinálni. És akkor ott kaptok ilyen potikat. Ami például pont így néz ki. Kaptok egy olyat, és akkor ennek például, hogyha
hogyha nem pont jót adsz be, akkor így csinál ilyen kis izét. És effektusokat, amik tök jól néznek ki. De... el kell dobni. Még egy látszó. Nézzük azt, hogy kinyílt nekem. Ó. Ja, tényleg ez ilyen szivatos. És egy kéket, és egy kéket, és egy kéket. Menjél, menjél, menjél! Úgy. Nézzük! Kinyílsz! Na. Mindegy, még a receptet meg akarom nektek mutatni, még ebben a videóban. Sárga. Piros. Ez a piros. És pont a piros. Jó, na végre érzékeli a pirosat. Megnézem azt. Jó kérdés, hány recept van amúgy így biztosan. Amúgy a bokrok között nincsen különbség, szóval ezt csak így ki kell találni. Jó kérdés, hogy a sorrend az számít-e? Bár az képtelen. Próbáljuk meg csak sárgát. Kipróbálom a csak pirosat, de nem. Kaptam egy rózsaszint, azt megnézem. Kicsit felvédem. Hékás! Rádobtam egy full kéket és visszadobott egy szívet. Így de jó neki. Hogy darabtam? Néha már nem is reagál. Ezek a mobiba. Nem tudom, nem mindegy. Más pokol meg amúgy nincsen, de valahogy itt kell kitalálni a receptet. Jó napot! Kinyílt, megvan! Jó, van még egyszer. Nézd, mindent felépítem. De amúgy a receptem az is izé volt. Kettős átpését vagyok. Nem látták az ember. Megpróbálok kettő kéket és egy pirosot.
De ahogy emlékszem, a poti az itt azt annyit tűntek egyes. De hova lettél? Hova lett? Kázmér? Ja, hova lettél egy pillanat? Nem láttalak. Meghosszabbult az szempillája. Most még szerelmes. Mit akart tőlem? De jó, ez így volt. Nem mindegy, akkor most már tényleg is a receptjét. Megpróbálok 2 pirosat és 1 fehéret. Oké. Elkezdem megnyomni. Ja. Na, igen, tudom már mit akarsz. Csak nem tudom. Na, megint visszadobod. Mit nem próbáljuk még? 2 kék és 1 fehér. Az már volt, nem tudom. Kékes, ez ilyen cloud színű, nézd. Lehet, hogy ez az. De jó lenne, hogy ez van. Ez az, Szebi, megvan. Kázmér. Jaj, jó, azt hittem maradni. Tehát akkor az titkos ilyen recept az méghozzá kék és fehér. Vagy nem tudom, a sorrend tök mindegy. Vagyis remélem, hogy tök mindegy. Akkor itt sokáig lettünk volna. De emlékeztem, hogy ilyen kékes volt a recept. Az utolsó poti. Na, de Kázmér. És akkor van meg kaphatják vissza.